Nyilván sokunkat foglalkoztat ez a téma, hogy milyen eszközökkel lehetne egyébként a fertőzések magas számát csökkenteni, és hogyan lehetne egyébként a magyar munkavállalókat ebben a nehéz helyzetben segíteni. Én úgy gondolom, hogy ez egy jó javaslat. Több szempontból gondolom, hogy jó javaslat. Egyrészt azért is, mert nem feltétlen a már igazolt fertőzött, teszttel rendelkező munkavállalókról beszélünk, hanem az első tünetek jelentkezése után könnyebben mondja azt egy munkavállaló, hogy elmegy tesztelni, könnyebben vehetni a 100%-os táppénz tudatában azt egy munkavállaló, hogy kiesik a munkából. Magyarán növelni egy ilyen előteresztés a tesztelési hajlandóságot, a létbiztonságot erősíteni egy nagyon nehéz helyzetben, amikor nyilván keresőképtelenné válik egy nagyon súlyos fertőzés miatt egy családfenntartó adott esetben. Úgy gondolom tehát, hogy szociális szempontból is nagyon fontos javaslat, és egészségügyi szempontból is a járvány tovaterjedése okán azt akadályozó volta miatt is egy jó javaslatról beszélünk. De hogyha vannak észrevételek, akár adatvédelem, akár a, hogy hogyan kérvényezheti például egy ilyen munkavállaló a 100%-os táppénzt, szerintem ezeket a kérdéseket az általános vita során és a módosító indítványok benyújtásakor meg lehet válaszolni. Nagyon régen képviseljük ezt az indítványt már. Az ősz vége felé egyébként, talán ennyit elmondhatok még itt folyosói beszélgetések során, egyébként nem idegenkedtek a kormánypárti képviselők sem egy hasonló konstrukciótól. Aztán valahogy a kormány javaslatai közül ez meg bántóan hiányzott, és végül nem valósult meg. Azt gondolom, hogy sosem késő. Most is nagyon sok aktív fertőzött van. Úgyhogy azt gondolom, hogy egy ilyen javaslatnak az elfogadása a ház előtt az segíti Magyarországon a járványkezelést, és a munkavállalók érdekében van. Arra kérem önöket, hogy vegyék tárcsázatba. Köszönöm.